Dunaújváros. Dunaújváros Fejér megye második legnagyobb városa, a megye délkeleti részén helyezkedik el. A Duna folyó 10 km hosszan kíséri, nyugatról szelíd dombok ölelik. Budapestről délre 67 kilométerre, a főváros felől a 6-os, Székesfehérvár felől a 62-es autóúton közelíthető meg, valamint az M6-os, M8-as autópálya is itt találkozik, így mind az észak-dél, mind a kelet-nyugat irányba kiváló csomópont. Dunaújváros északi végében helyezkedik el az Óváros, Pentele városrész, mely nevét egy középkori görög szentről, Szent Pantaleonról kapta. Magasan fölötte pedig az Újváros, mely a kor szellemében funkcionális szempontokat figyelembe véve épült fel. Mindennapjaiban az iparváros jelleg dominál, déli részén épült a Dunai Vasmű. Európában egyedülálló módon már a 60-as években megépítettek egy komplex védelmi rendszert, itt, Dunaújváros mellett fekvő Dunai partszakaszon. A városban és a környéken az évtizedek alatt elvégzett partfal erősítés eredménye, hogy az utóbbi időben már csak kisebb földmozgások történtek. A Dunaparton sétálgatva nem csak a gyönyörű panorámát, valamint az immár arborétumok növénytársulásainak sokféleségét idéző parkot csodálhatjuk meg, hanem azt a mintegy 60 szobrot is, amelyek az 1974 óta kisebb-nagyobb rendszerességgel szervezett nemzetközi acélszobrász alkotótelep és szimpózium zsűrizet alkotásai. A parton az egyedi mászóház egyben madárlesként is működik, valamint a füves sportpálya és a kellemes piknikezőhelyek is népszerű találkozóhelyek. Az ISD Dunafer Zrt. Vállalatcsoport ma is az ország egyik legjelentősebb ipari komplexuma, amelynek nagy szerepe van abban, hogy a város az elmúlt évtizedekben megtalálta a helyét az ország gazdasági, kulturális életében, és a mezőföld keleti részének meghatározó központjává vált. Jelentős foglalkoztató többek között a Hankook Tire Magyarország Kft. Gumiabroncsgyártó üzeme és a Hamburger Hungária Zrt. Papírgyára is, amely egyúttal tovább erősíti a város meghatározó ipari szerepét. Az Óváros védett értékei közül kiemelendő a több mint 300 éves barokk szerb ortodox Rácz templom és a másfél évszázados neoromán stílusú Szent Háromság katolikus templom. A modern magyar építészet számos Able-díjas épülete található Dunaújvárosban, úgy mint a Szent Pantaleon Kórház és Rendelőintézet, vagy a Fabolyé Vaksportuszoda. Dunaújvárosban magas szakmai színvonalon történik a fiatalok pallérozása a nagyszámú általános és középiskolai oktatási intézményben. Ezen felül alapítványi tehetséggondozás és alapfokú zenei oktatás területén is kiemelkedő a város. A Dunaújvárosi Egyetem eddig több mint 10 milliárd forintból újult meg, létrehozva ezzel egy vadonatúj kampuszt. A Dunaújvárosi és hazánk más településeiről érkező hallgatók mellett ma már többek között Portugáliából, Belgiumból, Törökországból, Brazíliából, Kínából is fogadnak hallgatókat. A Bartók Kamaraszínház és Művészetek Háza 2 tagozattal, a Bartók Kamaraszínház társulattal, valamint a Dunaújvárosi Bartók Táncszínház tagozatával, a színházi és jelentősebb zenei események helyszíne. A 70-es években már saját bemutatóval készültek, és a szűnni nem akaró lelkesedésnek és tenni akarásnak köszönhetően ma már vadonatúj klimatizált, akusztikusan megtervezett, emelkedő nézőtér, forgószínpad, a legmodernebb digitális fény- és hangtechnika, kulturált öltözők jellemzik a kor követelményeinek megfelelő színházat. A színházépület mögött található Petőfi Művészeti Liget, valamint az ott található szabadtéri színpad és a zenepavilon színvonalas és különleges produkciók számára ad hangulatos helyszínt minden nyáron. $1,8 milliárd forint uniós pályázati támogatásból újult meg a belváros. A modern, megyei jogú városhoz méltó városközpont nem csak a dunaújvárosiaknak, hanem az ide látogatóknak is igényes helyszínt kínál.
A Városházatér kellemes környezetével, az itt megrendezett programokkal és eseményekkel tartalmas kikapcsolódásra ad lehetőséget, bővíti a város kulturális kínálatát. Gyermekeinkkel, barátainkkal, vendégeinkkel érdemes ide elsétálni, megpihenni, a Szökőkút látványában gyönyörködni. A polgármesteri hivatal szomszédságában áll az Intercisza Múzeum, ahol Dunaújváros történetéről állandó kiállítást tekinthet meg a látogató. Az intézmény az állandó kiállítások mellett országos jelentőségű időszaki bemutatókat, előadásokat és kulturális rendezvényeket is szervez, továbbá működteti a római kori kőtárat és a római kori fürdőt. A belvárosban található továbbá Magyarország egyik legkorszerűbb filmszínháza, a Dózsa Mozicentrum, mely egy nagy és egy kamarateremmel rendelkezik, 3D-s premierfilmeket vetít, valamint művészfilmek videótékáját működteti. Új köntöst kapott a római városrész is, szebb lakókörnyezet, gyalogos sétány, új sportpálya, felújított járdák, parkok és játszótér, újonnan kihelyezett biztonsági kamerák teszik komfortosabbá a városrész lakóinak mindennapjait. Dunaújváros a nemzet sportvárosa. Több olimpikon itt bontogatta szárnyait. Legyen úszás, torna, atlétika, kézilabda, vízilabda, foci, jégkorong, küzdősport vagy sportlövészet. Mindegyik területen kimagasló eredményekkel szerepelnek a városi sportolók. Dunaújváros számos fejlesztési lehetőség előtt áll. Így például a jelenlegi futballstadion mellett Dunaújváros sportcsarnokát is továbbépítik, mely egyúttal méltó otthona lehet a Radulovics Bojana vezetésével megalakult kézilabda akadémiának. A régi Vidám Park területe is folyamatosan szépül. Az itt létrehozott szabadidő és sportcentrum a sportolni vágyó gyermekek, így az utánpótlás meghatározó bázisa. Dunaújváros legszebb természeti földrajzi kincse a Szalki-sziget. A strand környezete és a kemping és a szaunapark évről évre szépül, így érthető, hogy a családok egyik legkedveltebb pihenőhelyévé vált. A sziget számos, immár hagyománnyá vált sportrendezvénynek, majálisnak, fesztiválnak ad otthont. Aki Dunaújvárosban jár, megtapasztalhatja, milyen sokarcú város, lakosainak lokálpatriotizmusa, egy sajátos hangulatú, hatalmas zöld területekkel rendelkező, modern dunaparti városhoz kötődik, mely Magyarország dinamikusan fejlődő régiói közé tartozik.